Sziasztok, én Szájdex vagyok, és ez egy újabb videó lenne, amiben Skype PvP 2-zni fogunk, és amint látjátok, újra elkezdtem. Kimenjek? Úgy készültem, hogy kimegyek. Hát persze, előre az ófét, nem baj. Neki megyünk annak. Na, és nem tudom miért, de most laggolok, és egerem fullon van. Nem tudom mi lehet. Most annyira laggolok. Ugye megpróbálom nézni valakit. Valahol. Na mi van? Amúgy ez is csak így megy. Hogy kijönnek, most ennyi, ezek is spavnról oda mennek. Én is tudok így az. De ezek is lovok. Mindig odaérek egy négyest. De amúgy nem. Ciao. Ki kéne menni valahova. Eddig mennyit tudtam? Semennyit szinte. Megnézzük megint kis sivit. Én vagy kis sivin szeretek. nem adom neki vissza a cuccát. Hogy azt higgyétek. Szia, van hit. Szép, kösz. Na. Van hit. Mi az? Az a 3 másodperc. Vaj, de utálom. Na, és ott volt is nem figyeltem. Gratulálok. Olyan 5 percesre terveztem ezt a kis videót. És próbálok belevinni ilyen izgalmakat, csak hogyha 8 vs 1-ben jönnek rám 5. Szia. Ugorj le. Kösz. Megkönnyítetted a munkámat. Nem kell megölnöm. Megölnelek. Én is tudok ám beszélni, nehogy azt higgyétek. Hát, mivel nincs valami sok ölés, vagy izgalom, vagy hogy mondjam nektek. Szerintem akkor ennyi lett volna ez a kis videó. Én Szájdex voltam, sziasztok!